Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. Sziasztok! Mi nagyon szeretjük a lecsót, és határozottan májrajongók vagyunk, úgyhogy ezt az ételt nekünk találták ki. Tartsatok velünk! A lecsó alaphoz mi 5 jó nagy paprikát választottunk, némelyik már színesedik. Van 4 darab húsparadicsomunk is. Füstölt szalonna zsírján fogjuk elindítani, 2 tényleg jó nagy fejvöröshagymával és 4 gereszt fokhagymával. Az 50 deka csirkemájunkat már alaposan átmostuk, tisztázásra vár. Fűszereink pedig só, bors, piros paprika, majoránna és ahogy mi szoktuk, egy kis paprikakrém. Amíg a lecsós alapot elkészítjük, a máj visszamegy a hűtőbe. A paradicsomoknak már tettünk oda vizet, 1-2 helyen megszúrjuk őket, és így dobjuk be a forró vízbe. 1-2 perc múlva, amikor már látjuk, hogy berepett, ki is szedhetjük. Akit nem zavar az ételben a paradicsom felpöndörödő héja, nem muszáj megcsinálni ezt az előkészítést, de mi úgy szeretjük, ha le van húzva. Jöhet a paprika, kiszedjük a csomáját és kiütögetjük a magok nagy részét is. A végét lecsípjük, ketté vágjuk, kiszedjük a nagyobb ereket, kiütögetjük még a benn maradt magokat és daraboljuk. Nem vágjuk túl kicsire a paprikát, mert a végén nem egy pépet szeretnénk kapni, úgy szeretjük a lecsót, ha látszik benne a paprika. A paprika kész is van, jöhet vissza a paradicsom. A paradicsom héját könnyedén lehúzzuk. Kettévágás után a csuma alatti keményebb zöld részt kivágjuk, és jöhet a darabolás. A hagymát kettészeljük, és mivel szárnyaira szeretnénk szedni, az alsó keményebb részt kivágjuk. Szeletelhetjük is, és most már az a kemény rész nem tartja össze a hagymát, könnyen szét tudjuk szedni. Aprítjuk a fokhagymát, néhányszor végig megyünk rajta a késsel, és ez is megvan. Már csak a füstölt csemege szalonna kockázása van hátra, és mindennel előkészültünk. Kezdhetjük is a lecsót, forró serpenyőre helyezzük a szalonnakockákat, és kisütjük a zsírját. A kisült szalonnát kiszedjük, mivel a családban nem mindenki szereti a májat, egy kis túrós csusza is készül, ahhoz jól fog jönni. Jó sok zsírunk keletkezett, ez a lecsó alá sok lenne, kiszedünk belőle, úgy is kell majd a máj alá. A forró szalonnazsírra rászórjuk a hagymát, és most nem sózok, hiszen a szalonna elég sós. Megfonnyasztottuk a hagymát, most már hozzáadhatjuk az apróra vágott fokhagymát is. Miután alaposan összekevergettük, jöhet is rá a paprika, ami némi előnyt kap a paradicsomhoz képest.
ilyenkor már kap egy lapos teáskanálnyi sót, ezután lefedjük, és egy negyed órán át sütjük, puhítjuk. Amíg puhul, addig van időnk megtisztítani a májat. A májat többszöri vízcserével már átmostuk, most letisztázzuk. Levágjuk a zsíros vagy nekünk nem tetsző részeket, és mindig nézzük meg alaposan, megforgatva a májat a kezünkben, hogy nehogy találjunk véletlenül benne epét, mert az bizony nem az ételbe való, nagyon megkeseríteni. Nézzétek, ilyen. Na nézzük, hogy állunk közben a paprikával. Ó, hát ez már nagyon szépen lesült. Mehet is bele a paradicsom. Most már fűszerezünk. Kap egy teáskanál őrölt fekete borsot, 2 púpos teáskanál piros paprikát, és nem kötelező, de mi mindig szoktunk belerakni egy teáskanál sós paprikakrémet. Az, hogy adunk-e hozzá vizet, az elsősorban a paradicsomtól függ. Mivel nekünk ez a paradicsom nem annyira lédús, hanem inkább húsos, úgy éreztük, el kell bele egy kicsi. Mivel a lecsónk hamarosan elkészül, eljött az ideje a májnak. A félretett zsíron pirítjuk le, és hangsúlyoznám a pirítást, azért készítjük külön, és nem a lecsóba téve, hogy ne főjön, hanem süljön. Ránézek azért én erre a lecsóra, megkóstolom, nem hiányzik-e valami belőle, és jól is tettem, 2 csipet só bizony még kell bele. Bő 10 perc után ellenőrizzük a májat, ketté vágjuk, és miután ugrott egy szaltót, látjuk, hogy a belseje már nem rózsaszín, megsült. Jól megsózzuk, bár ezt a csirkemáj esetében megtehetjük korábban is, mert nem a só miatt keményedik, hanem ha túl sokáig sütjük. El is jött az ideje ennek a 2 szépségnek a találkozásának, a sült májat átszedjük a lecsóba. Összekeverés után még adunk nekik néhány percet, hogy barátkozzanak egymással. Közben megkapja a másfél teáskanál majorannát, ami a máj jogos igénye. Ha már arról beszélünk, hogy millik a májhoz, köretnek talán a főtt krumpli passzol hozzá. Én úgy fogom enni, a lecsóhoz viszont inkább a rizsvaló. Bármelyik jó választás, bár Péter a friss kenyér mellett döntött. A lecsós májunk el is készült. Ha ti is kedvelői vagytok akár a lecsós, akár a májas ételeknek, a videónk legvégén ajánlunk nektek még néhány finomságot. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!